Szülőföldem szép határából címmel nyílt fotókiállítása a Nyíregyházi Egyetem B épületében. A tárlat Szatmár Berek tájainak természeti és épített örökségéből mutat be részleteket, mégpedig egy olyan fotós szemüvegén keresztül, akinek hivatása a természetvédelem. A porcsalmai születésű Habarics Béla az egyetem egykori biológus hallgatója, évek óta a szenvedélyből, valamint a Hortobágyi Nemzeti Park munkatársaként hivatalból is folyamatosan készíti felvételeit Szabolcs-Szatmár Berek vármegyek különböző vidékeiről, melyeket időnként a közönséggel is szeret megosztani. Legyen szó madártáplatból készített drónos, vagy épp lessátorban kivárt fotókról. De a természeti képek mellett újra és újra felbukkan egy-egy tájba illeszkedő emberi kéz alkotta épület is. A Szatmár Berek, a Berek Szatmáriség, az ott élő növények, állatok, az ott megfigyelhető táj, az emberrel együtt egységes. Hogyha kicsit az időbe visszamegyünk az 1800-as évekbe, akkor láthatjuk, hogy még érintetlen volt a táj, kevés ember élt ott, és ahogy az emberi közösségek növekedtek, ahogy birtokba vette a területet, formálta, alakította azt is. Szándékosan szeretném azt megmutatni, hogy az ember jelenlétével, az ember gondoskodásával is egy nagyon változatos, egy mozaikos táj jöhet létre, és maradhat fent, hogyha felelősséggel használjuk, és ennek ugyanúgy része az emberi kultúra, sőt, nagyon fontos része az emberi kultúra, ezért ábrázolok a fotóimon nem csak növényeket, állatokat, hanem épületeket, épített emlékeket, mert úgy gondolom, hogy enélkül a kettő nem működne együtt, és reményeim szerint, ha jól végezzük a munkánkat, és akár a képekkel is hozzájárulhatunk ehhez, hogy az ott élő embereket szólítsuk meg, és hívjuk fel a figyelmüket arra, hogy nagyon fontos az ő jelenlétük, és nagyon fontos szerepük van abba, hogy ez a csodálatos táj megmaradjon. Baracsi Endre úgy fogalmazott, a tárlat olyan perspektívákból mutatja meg Szatmár Berek vidékeit, amelyekből még azok is ritkán láthatják, akik ebben a térségben élnek. A Nyíregyházi Egyetem pedig, mint a kiállításnak otthont adó helyszín, külön jelentőséggel bír. Egyrészt ugye itt vagyunk az egyetemen, amely egy tudásközpont, egy tudásbázis, ahol a fiatal generáció képzése folyik, és hát nekik én úgy gondolom, hogy különleges fontosságú az, hogy ők azért teljesen úgymond, hogy egy kicsit a szófordulattal érjünk, képbe legyenek a dolgokkal, és hát itt valóban lássák azt, ami körülveszi őket itt a vármegyében, és legyenek tisztában azokkal a természeti értékekkel, amelyek úgy gondolom, hogy nem csak vármegye szinten, hanem ország szinten is egyedülállóak, és ezeket meg kell ismerni. És ezért nagyon fontos az, hogy Habarics Bélának a kiállítása itt van, mert ő meg akarja ismertetni ezeket az értékeket, ez a munkásságának a célja, és tovább akarja adni azt a tudást a saját szemszögén keresztül, amelyet ő már megszerzett. Baracsi Endre hozzátette, a tárlat által bemutatott épített és természeti örökség számos eleme a Szabolcs-Szatmár Berek vármegyei értéktár részét is alkotja, és mindezek megismerése segíthet a helyi kulturális identitás, az otthonhoz való kötődés erősítésében. Az ingyenesen látogatható kiállítást július 8-áig tekinthetik meg az érdeklődők.